A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszöntöm a nézőket, Szűcs Robert nevében is. Szép estét kívánok. Meg szép tavaszi időjárást. Reméljük, most már marad is. Dombóvári Gábor vagyok. Kérem tisztelettel, hogyha emlékeznek a múltkori adásunkra, ahol is az új világrenddel kapcsolatos dolgokról beszéltünk. Direkt mondom azt, hogy kapcsolatos, mert annyi minden van, ami nem egyértelműen tartozik hozzá, de nem azért, mert nem tartozhat, hanem azért, mert eltitkolják. Szóval nem akarok én itt rébuszokban beszélni, de csak emlékeztetően mondom, hogy egy csomó olyanra próbáltunk itt a műsorban, hát őszintén szólva rávilágítani, amit nem nagyon tudnak az emberek, egyszerűen azért, mert a média úgy befolyásolja őket, ahogy akarja, és most már mindenkiről mindent tudnak, csak mi nem tudunk mindent mindenkiről, hogy egy kicsit ilyen furcsán fogalmazzak. Ígértük, hogy folytatjuk ezzel az új világrenddel összefüggő összeállításainkat. Ma elsősorban mire hívnád fel a figyelmet, mert annyi minden van, hogy nem lehet egyet kiemelni. Gabi, én azt mondanám, hogy ennek a műsornak, tehát ennek a két adásnak az a címe, hogy Zavar az erőben. Ezt azért találtam ki igazából, mert úgy tűnik, hogy elindult a világ, már körülbelül hát jó régen már, de 20-30 évvel ezelőtt nagyon célirányosan elindították a világot egy bizonyos irányba. Igen, tehát arra felé alatt az egész világ, és most úgy tűnik, hogy ez az egész nem mégsem működőképes. És ez oda fog vezetni, hogy sajnos én úgy gondolom, hogy azok, akik a hatalmi piramis csúcsán állnak, nem fogják hagyni, hogy elveszítsék ezt az egész játszmát, tehát éppen ezért más eszközöket fognak bevetni. De jelen pillanatban, Gabi, jelen pillanatban úgy néz ki, hogy tényleg, mint hogyha ez a csillagok háborújából volt ez a zavar az erőben, tehát mint hogyha úgy tűnne, hogy porszem került abba a kis bizonyos gépezetbe, nem úgy működnek, nem jöttek be azok az elképzelések, nem jöttek be azok a tervek, nem úgy alakultak. És az előző műsorban én már utaltam arra, hogy például létrehozták az ENSZ intézményét. És az ENSZ intézményét akkor bevallottan a nemzeteknek az összefogását, az Egyesült Nemzetek Szervezete, igen, az a neve is, hogy össze akarta fogni a nemzeteket, és ez alatt az összefogás alatt ők sokkal többet értettek, nem azt a feladatot értették alatt, amit most végre rajta ez a bizonyos szervezet, hanem azt, hogy egy nemzetek feletti szervezet lesz, igen, amely majd megpróbálja magában olvasztani, és az Egyesült Nemzetek szervezete segítségével fogják megvalósítani ezt a tervet. Hát amikor előtt a Népszövetség volt, akkor azért... Ezt akartam mondani, hogy nagyon jó, köszönöm szépen, hogy mondtad, így van. Tehát, hogy pontosan ezt a feladatot töltöttem volna be, de úgy tűnt, hogy még egyelőre még korai ez az egész. Akkor utána jött az a bizonyos, hogy a szocializmus elkezdett felpúlni, és akkor már elkezdett megváltozni a helyzet, és utána gyakorlatilag, amikor nálunk Magyarországon a rendszerváltás időszaka, vagy a rendszerváltás megelőző években, akkor diadalmaskodott az egész világon az úgynevezett neoliberális irányzat, igen, amelynek gyakorlatilag az volt az egyetlen feladata, hogy a kormányok kezéből azt a kevés irányítást is kivegye, amit még gyakorlatilag birtokoltak, és gyakorlatilag a pénzügyi elit vegy át mindenhol a hatalmat az egész világon. Ez abban a formában nyilvánult meg, hogy volt például egy Magyar Nemzeti Bank, ezt már egyszer említettük, hogy nem akarnánk aktuál politikai dolgokba ennyire belemenni, de most először van az a helyzet, hogy félig meddig a Magyar Nemzeti Bank valóban magyar. Most éppen, hogy a hatalman levő párt intézte ezt el, az egy külön kérdés, amit én egyébként személy szerint pártfüggetlen vagyok, el kell mondani, de nagyon pozitívnak tartok gazdasági szempontból, de most volt először az összes nemzeti bank, annak az adott országhoz semmi köze nem volt, sőt, Magyarországban alkotmányos keretek között benne szerepelt, hogy a Magyar Nemzeti Bank független a kormánytól, független a kormányfőtől és független a parlamenttől, igen, tehát magyarán. Magyarországon senkinek nem volt beleszólása, egyedül az Európai Központi Banknak, illetve a Világbanknak volt felelős a mindenkori vezetője, Gabi. És innentől kezdve visszautalnék arra,
amikor a Rothschild dinasztia egyik alapítója, amikor megalapította ezt a pénzügyi birodalmat, akkor azt mondta, hogy adjátok nekem egy ország pénzügyeit, és nem érdekel, hogy ki ül a vezetőségbe, ki a miniszterelnök, ki a vezetője, nem érdekel. És adjátok nekem a pénzkibocsátás jogát. Na, ennek tükrében ezt már említettük egyik műsorban, pont 100 esztendővel ezelőtt, 1913-ban létrehozták a Fedet, az amerikai tartalékbankot, a 7 legnagyobb bank, ugyanazok a bankárok, és ugyanazoknak a leszármazottai ülnek most ennek az egésznek az élén. Létrehozták egy magánbankok rendszere, ez finanszírozza gyakorlatilag az Egyesült Államokat. Na, tehát kialakítottak egy olyan pénzügyi rendszert, és ennek az egésznek az volt a lényege, Gabi, hogy az állam, mint olyan, vonuljon ki gyakorlatilag, teljes egészében szoruljon háttérbe, bízza a piacra. Bízza rá a piacra, hogy működik a gazdaság, semmi fajta szabályzás ne legyen, és hogyha egy picikét visszagondolsz, vagy a kedves nézők is visszagondolnak, Gabi, pontosan így is zajlott az egész. Tehát tényleg ez történt, elkezdték az állami szerepvállalást csökkenteni, de arra sem figyelt oda senki, amikor valaki elmondott, hogy mindenki az volt, hogy nehogy azt higgyük, hogy most mi itt ajándékba kapunk valamit, és nincs az, és hogy hú, és megpróbálták a vízidítől, és elkezdte mindenfajta dolgokkal megnehezíteni az amúgy is nagyon rossz helyzetben lévő emberek életét, de mondom, igazából az volt a lényeg, hogy azt kérték, hogy az állam gyakorlatilag ne szóljon semmibe, a piac önszabályzó folyamatai azok tökéletesen helyettesítenek mindent. És ami ennek, nem lesz és ennek keretében, igen, és ennek keretében gyakorlatilag, mondom, ez egybeesett pont a rendszerváltással, akkor ráadásul az összes olyan rendszerváltó országot, az összes kelet-európai országot és az egykori szovjetet lerabolták valami szörnyű módon, tehát ilyen összességében itt szerintem kb. 1 billiárd dollárt vittek ki mindenfajta címszó alatt, és ez nagyon jól jött nekik, mert pont ekkor jött. Ebben a hurrá optimista hangulatban az emberek nem is figyelték arra, tehát mi nálunk Magyarország nem is tudták az emberek, hogy ezek a folyamatok így zajlanak. És ez ment gyakorlatilag egészen 2008-ig, amikor 2008-ban kiderült, hogy az a rendszer, amit elképzeltek, aminek egyébként az egyik fő szószólója, az egyik nagyon-nagyon prominens tagja az adott, a már elhunyt Ronald Reagan elnök volt, tehát ő volt ennek az egésznek ilyen prominens személyisége. Ő akkor, amikor ezt kitalálta, és ezt mondom, ez pont arra az időszakra esett, tehát akkor volt, amikor a Szovjetunióban még Gorbacsov került hatalomra, igen, tehát ő kitalálta ezt az egészet, és mondom, ez pont úgy volt, hogy gyakorlatilag az átlagember számára ez megint egy észrevehetetlen valami volt, mert mindenki a rendszerváltás lázába égett, igen, és örült, hogy megkapta a bizonyos szabadságokat. Ennek nagyon örülhettünk 2008-ig, és akkor 2008-ban kiderült, na ez a bizonyos lufi kipukkadt, és kiderült, hogy az a gazdaságpolitika, az a neoliberális irányzat, az a pénzügyi politika, belepumpáltak irdatlan mennyiségű ebbe a pénzügyi lufiba, mondom, 10-szer annyi virtuális pénz van benne, mint amennyi az összes pénz a világon. És mi következett be? Hát az kiukadt, Gabi, de még az a baj, hogy még a 80%-a, tehát annak a valaminek, ami 10-szer akkora volt mint a valós gazdaság, sajnos még mindig, vagy 6-8-szor, még mindig akkora egyébként, és még mindig ott vannak azok a pénzek, és az a szörnyűség van, Gabi, itt valamelyik előző műsorban beraktunk egy ilyen bejátszás, amikor egy bróker elmondta azok a dolgokat, amikor a TV stúdióba is dobtak egy hátast, hogy úristen, mi folyik, hogy elmondta, hogy nem érdekel, mindenek keresztül lehet. És az a szörnyű, Gabi, én most komolyan mondom, tudom, hogy ez borzasztóan naívnak tűnik, de az, hogy megengedik a világba arra, hogy egy pénzügyi csoport egyik hazánk fia, S. György nevű úrról van szó, megengedik neki, hogy ő az alapjában összegyűjtsön, mit tudom én, 8 milliárd dollárt, majd elkezdjen sortolni, vagyis arra játszani, hogy a forint zuhanni fog, hogy ezzel 10 millió embernek kárt okoz. És ezzel lehet, hogy most sok embernek újat mondtál, de sok embernek nem megy. Igen, de ez szörnyű, de ezzel senki nem foglalkozik. De most őszintén, hát nem a világ legtermészetesebb módján vették tudomásul, hogy igen, fölverték az eurónak az árát, annyira most visszaverték az eurónak az árát. Igen. Emögött nincsen, Gabi, nincsen semmi valóságos valami, ez nem a magyar iparnak, a magyar országnak, Magyarországnak a teljesítményét jelképezi, hanem azoknak a pénzügyi körök, akik játszanak velünk, akik olyan hatalommal rendelkeznek, hogy megmutatják a gyereket. És ez meglátszik a kőolajárában, meglátszik a benzinárban, ami meg befolyásolja az egész gazdasági életet. Így van, hát jó, tudom, akkor nézzük meg az első bemelést, hogy hogy néz ki az összeomlás. Jó, rendben van, igazad van. Erre utaltam már az előbb, próbáltalak itt szabadon fogni, hogy mi következett, de összeomlás. De mi nem omlunk össze. Majd
2006, I knew that the collapse was very imminent, that there would be a major implosion of the U.S. economy. I actually missed it by about a year, maybe a little bit more. I thought it was going to happen sooner, but it happened. And now that it is happening, these pieces are falling exactly as if everything else we had written, said, done, all the peak oil activists, all the sustainability advocates, our map was proving deadly accurate. Things don't break up, they break down. When a government collapses, what happens? The mail stops getting delivered. Air traffic controllers don't get paid, so they don't go to work, which means planes don't fly. Bridges and highway inspections don't get made. Food and Drug Administration inspections don't get made. Maintenance is going to be defrayed. Law enforcement stops working. I mean, it's no secret now. You see the headlines every day. California's bankrupt, Michigan's bankrupt, Ohio's. They're shutting down services left and right. There are tent cities springing up all over the country. There are homeless, displaced people. A great many billionaires, who we would call the elites, a great many very, very wealthy people, are getting crashed, burned, and eaten alive. What you don't hear is the fact that all over the world, economies are collapsing much faster than the U.S. economy. Én most nem ezt folytattam, amit itt láttunk, hanem inkább visszaidézném azt, amit megígértünk a nézőknek, mert ugye a múlt adásban csak emlékeztetően mondom, hogy Izland került szóba, hogy ők hogy próbáltak és úrrá is lettek ott a válságon, a pénzügyi válságon, és akkor egy fél mondattal azt mondtuk, hogy Ciprusra is ellátogatunk. Hát Izland ebben az értelemben a múlt, Ciprus viszont még a jelen, mert azért nincs ott minden rendben a pénzügyeket illetően. Úgyhogy ehhez a ciprusi, mondjam, mert az van válsághoz amennyiben, ha idézőjelben is, mit szólsz? Hát még csak egyetlen utalás erre, az Izland azért még megy, mert az folyamatban van, tehát jó, akkor megpróbálják, várjál. Ciprus frissebb. De igazából Izlandon egy 330 ezer emberről van szó, Cipruson szerintem többen laknak, de Izlandon igazából az a lényeg, hogy amit ők megcsináltak, az valójában példaértékűnek kéne lenni az egész világ számára. Az... Tehát azt mondja, hogy igen, Magyarországon is ennyit kéne megcsinálni. Nem kéne olyat hangoztatni, hogyha én tartozom egy lakás miatt 10 millió forinttal, és én nem akarom visszafizetni, ne az legyen, hogy most én egy csaló gazember vagyok, nem akarom visszafizetni, és ki akarom használni ezt az egészet, csak nem akarok a 10 millió helyett 23 millió forintot fizetni, hanem csak 13-at, ami eredetileg lett volna, és ami benne volt. Tehát ez az egész történet. Hát ami az izlandiak, amit mondtak, hogy igen, a normális vagy reális kamat, igen, az oké. Reális kamatot, és ez az izlandiak egyébként ezt vállalták is. Tehát azt mondták, hogy ez nincsen semmifajta vita, azt ők ki fogják fizetni. Ami ezen túl van, azt nem. Egyébként velük is elkezdtek először keménykedni, mindenki elmondta magáért, csak ennek van egy olyan lélektani hatása, tudod? Tehát én nekem most már rutinom van ebben, mert figyelem, hogy amikor valamelyik országgal elkezdenek keménykedni, tehát azt mondják, mit tudom én, Iránnak, amiről majd ejtünk majd egy pár szót, hogy most mit csinálunk veletek, vagy Észak-Koreával, és akkor ez borzasztó jól, ez egy ilyen diplomáciai terror, tudod? De még ott lehet, hogy nincs is semmi, csak előjátszuk ezt a kártyát, és akkor az ember azt érzi, hogy úristen, az ország biztos össze fog roppanni, és akkor lehet, hogy éppen jót rögnek. Jó, hát ezt már megszoktuk a diplomáciában. De itt jött ez a bizonyos Ciprus, ahova sok hazánk fél is kivitte a pénzét. Volt egy ilyen valaki, egy ilyen ismert magyar ilyen szereplő, aki elpanaszolta, hogy hát a szegény ismerőse nem tudom mennyit veszhet, tehát mindenki számára csak nem azt akarod mondani, hogy offshore. De offshore, igen, de most természetesen azt akarom mondani, hogy ez az illető egyébként természetesen a saját pénzéről volt szó, csak hát ez, hogy meg kellett személyesíteni egy harmadik személyt. Jó, hát mindegy. Várjál, most offshore, ugye már ami azt jelenti, hogy parton kívüli, tehát ugye a gyakorlatilag az adott állam fennhatóságán kívüli valami, igen, amivel sokkal kedvezőbb az adózása, vagy nem is kell semmifajta adót fizetnie. Most ezen mindenki így most rácsodálkozott erre a dologra, mindenki azt mondta, hogy ezek a mocskos offshore cégek, hát igen, és azok az emberek, akik oda tették a pénzüket, azok megérdemlik, mert hiszen orosz oligarcháknak volt ott a nem tudom micsoda, meg nem
tisztviselőknek volt ott a pénze is, és különböző, biztos, hogy bűnös forrásból származó, ami egyébként egy végtelen nagy ostobaság, mert nem azért vitték oda a pénzeket, mert bűnös forrásból származó, éppen adózott pénz volt, nem, adózott pénz volt, de a ciprusi bankok hatalmas nagy kamatot fizettek, lényegesen magasabbat, mint itt, amit itt ebben a régióban el lehetett érni. Gabi, az offshore cégekről úgy beszélünk, mint hogyha az valami a maffia által működtetett valami, azt a legális bankok által működtetett vállalkozásokról van szó, maga az egész forma, tehát amit kitalálták. Az offshore cégeket azért találták ki, hogy a nagy multinacionális cégek is például ilyen offshore cégekben tartják a pénzüket. Említettük az almás céget az Egyesült Államokban. Na, közismert, hogy van valami, nem tudom, 200 milliárd dollárjuk van készpénzben, és akkor a részvényesek, amikor nagyon kevés osztályokat kaptak, akkor azt mondták, hogy hát ugyan szeretnének már ebből kapni ebből a pénzből, erre mondták, hogy gyerekek, ez nagyon jó, csak ez a pénz nem itt van az Egyesült Államokban, hanem különböző távol-keleti országban, ottól az összeszereléseket és mindent végezzük, és onnan mi nem tudjuk behozni, hát abban a pillanatban mindenfajta adóval megterhelnék ezt az összeget, és akkor már nem 200 milliárd lenne belőle, nem lehet, hogy csak 80 lenne belőle, azért tartjuk ott. Na most ezt hivatalosan találták ki, Gabi, az olyan óriások, mint az előbb a Bill Gates-nek az egyköri cége, mindegyiknek ott van, mindegyik ilyen cégekbe parkoltatja a pénzét. Tehát itt nem arról van szó, mindenki arról van szó, hogy na most itt álltak a kis bocs, ember. Ne feledsz, mondok egy példát, teli volt a világ, nagyon-nagyon híres ranglista vezető, teniszező adóügyeivel, nem csak egy, nagyon sok. Igen. És akkor igen, mert ő azért vitte ki a pénzt másik országba, mert el akarta kerülni az adózást. Na most itt az offshore cégek nem arról van szó, hogy el akarják kerülni, egyszer oda mennek, mert jobb, vagy kevesebbet kell adózni. Nem, hát így van, egy másra volna ismert francia színész, a Depardieu, aki azért meg kellett neki nem tudom mit fizetni, és elment és fölvette az orosz állampolgárságot, egy bóckodás volt. Hát az teljesen, de na, jó minden, reklám jó, volt. Jó reklám volt. Most visszatérve erre, ennek megint az a lényege, hogy itt megint egy kicsikét be kéne nézni a színfalak mögé, és ezeket az offshore cégeknek a nagy részét felhasználták, valóban felhasználtak arra különböző cégek, különböző vállalkozások, sőt, különböző titkos szolgálatok, hogy itt parkoltassák a pénzüket, és ezeken az offshore cégeken keresztül a hozzá kapcsolódó bankokkal, Gabi. És akkor el kell mondanom, hogy az offshore cégek pénzét kezelő bankok, itt most speciál éppen a ciprusi bankokról van szó, de ők csak a közvetítői voltak, mert utána tovább befektették ugyanazokhoz a bankokhoz, ugyanazokhoz a Rothschildokhoz, ugyanazokhoz a JP Morganhez, ugyanazokhoz lyukadunk ki, ahol minden más ügyben is. Tehát ezek a pénzek összességében akkor is oda kerültek, hát akkumulálódnak. De ezek a bizonyos offshore cégek és a különböző bankok segítségével, például a CIA, amit már beszéltünk róla, hogy a kábítószer kereskedelmében származó pénző részt vesz a forgalmazásában, terítésében, szállításában, ez egy közismert dolog, Afganisztánban is, és hát a Vietnámban is, erről hatalmas egy jutalékokat szed le. De ugyanilyen offshore cégek és ugyanilyen bankok álltak, például a Vatikáni Bank nem régen volt, tehát pár hónap ezelőtt a Benedek pápa esetében, hogy kirobbant a WatiLeaks, a kiszivárogtatások, a botrányok, Gabi. Ez ugyanerről szólt az egész. Most csupán csak arról van szó, hogy miután nagyon-nagyon sok pénz áramlott ellenőrizetlenül a világ irányító számára ellenőrizetlen módon, azt mondták, hogy na, akkor ezeknek most az offshore cégnek egy részét, de csak azt, amit mi akarunk, aha, mert amiket egy részét megadjuk. Na, és innen mondjuk itt azt mondták, 59 ezer millió euróról van szó, Gabi. Azt mondták, hogy hát gyerekek, ennek a nagy részét megszívtátok, ezt elveszítettétek, ez a garantált betétbiztosítás, ami 30 millió forintig vagy 100 ezerről terjed, az megmarad, ami fölötte van, természetesen ez mind fölötte volt és messze fölötte volt, természetesen egyébként igazából csak a pancsereknek, mert két nap ezelőtt, nem, bocsánat, egy héttel ezelőtt hoztak nyilvánosságra egy listát, amelyen szerepelt, hogy kik voltak azok az emberek, akik a bankcsőd előtt egy nappal jelentős összeget utaltak más számára. Ők már pontosan, őnekik már megvolt a pontosan ez a számlájuk. Tehát ennek meg a súgoljuk. Így van, de most ennek megint az a szörnyű, Gabi, hogy bárki, valaki tényleg azt hiszi, hát egy offshore cégeket és ezeket a bank, ezeket nem lehetne működtetni, ha nem lenne rá állami engedély. Nálunk is azt mondják, hogy kérem, ez nem bűncselekmény. Legfeljebb annyi volt, hogy nálunk azt mondták egy-két embernek, például az egyköri jegybankelnöknek, hogy ott van, ott parkolt a Cipruson, mit tudom, 800 millió forintot, tehát ugyan hozza már haza, és akkor ő hozta, és akkor azt mondta, hogy miért megyek oda? De Gabi, miért megyek oda? Hát azért megyek oda.
oda. Miért jár valaki szlovák rendszámú autóval? Azért, mert nem kell regisztrációs adót fizetni. Miért kéne nekem? Na most mindegy, ez messzire vezet. Na de nagyon jó, hogy mondod, mert itt akkor itt most túl léptünk egy kicsit azon, hogy offshore, hanem itt tényleg a környezetünkben lévő helyzetet is. Ez nagyon jó, hogy mondtad ezt a szlovák példát, de hogyha visszamegyünk néhány évet vagy évtizedet, akkor miért vitték osztrák bankokba a magyarok a pénzüket, mert mit tudom én, magasabb volt a kamat, szóval ez a mozgás, ez jött-ment. Igen, Gabi, de ebbe az a röhely, hogy az, ha valaki szlovák rendszámú autót használ, azt meg akarják büntetni azért, mert régebben egyébként 3 millió forintos regisztrációs adók is voltak, amit azóta jelentősen csökkentettek, de ezt akarták megúszni. Ugyanakkor, ha van egy olyan cég, ami elviszi Magyarországról, például az egyik nagy számítástechnikai cég, három betűből áll a neve, igen, és ível kezdődik, igen, hogy a keresztetén egyet. Na, annak itt volt Székesfehérváron egy összeszerelő üzem, mert volt szerencsém ismerni az ügyvezető igazgatóját, ők áttelepítették oda, mert nem voltak hajlandók, ami az itteni, amikor itt megemelték a minimálbéreket 35-50 forint, ami nevetséges és vegyes volt, aztán nem akarták kifizetni, és kivitték Kínában, mert ott 15.000 forintot kell fizetni, és nincsen se nyugdíjjárulék, se egészségjárulék, semmi, ugye, és kevesen tudják egyébként, hogy Kínában, Gabi, nincs hivatalos nyugdíj. Az embernek a családjának kell eltartania egyébként. Így van, hát nem mondom azt, hogy törvény, hogy kötelesek gondoskodni róla, így van. Na jó, menjünk vissza egy kicsit, ha már itt Ciprusról beszéltünk, mert gyönyörű, szép ország, és hogy is mondjam, csak hogy nem mondjak ellent saját magunknak. Egy ismerősöm jött haza, színész az illető, kint felléptek itt ott, amott, és én megkérdeztem tőle, hogy mit lehet érezni az utcán abból, hogy tényleg Ciprus válság, és amit megy hetek, most már lassan mondom, az hónapok óta. Ez egy ilyen nép. Ott ülnek a kávéházakban vidáman. Tulajdonképpen azt mondják, hogy most ennyi pénzt szeltek ki a bankból egy nap alatt. Csak ennyit vesznek ki. Szóval a közember valahogy ezt nem is tudja felfogni. Gabi, de azért nem tudja igazából felfogni, mert nem őket érintette. Pontosan, igazából, mert igen, megvolt, hogy mi fölött. Nem nekik voltak azok, így van, tehát nekik nem voltak olyan összes. De mi az új világrendről beszélünk globálisan, így van, és azért ebből mondom, a szempontból megszörni. Így van, és azért mondom, az új világrend egyszerűen csak annyit akart, hogy itt túl sok olyan pénzt kezdtek el olyan különböző helyeken parkoltatni, amit ők nem tudtak igazából elrendezés alatt tartani, tehát akkor meg kellett tenni ezeket a lépéseket, és ez egy grotesz, abszurd lépés volt azzal, hogy Gabi, van egy bank, ami a bank felelőtlen üzletpolitikát csinál, az a bank a különböző refinanszírozásokkal, az összes nagy bankkal, aki hatalma van, azzal állt kapcsolatban, az a bank, aki az saját rossz gazdálkodása miatt és milliárdokat kaszált vele, mert addig, ameddig ment a bolt, addig ő is milliárdokat kaszált euróba, majd akkor, amikor ő elront valamit, rosszul fényi fel a lehetőségeket, akkor megbüntetem azokat, akik egyszerűen csak azért tették be ide a pénzüket, nem üzlettársak voltunk, érted? Azok nem befektetők voltak, ők betették a pénzét, mert azt mondta, hogy mit tudom én, itt csak 4,5%-ot kamatot kapna, ott meg kapna 9-et. Na kérem szépen, nézzünk. Hihetetlen magazin, de mi megpróbáljuk a hihetetlent is hívő. Ó, nagyon jó. Akkor nézzünk meg egy összeállítás, jó, erről a ciprusi bankválságról, igazad van. So then the Cypriot Parliament is now due to vote on the proposed cuts on Wednesday at about 1600 GMT, but for now let's get some perspective, shall we, on the levy with the United Kingdom Independence Party MEP Nigel Farage. Mr Farage, evening to you. Every bailout, of course, comes with strings attached. It's never easy, but can Cyprus afford the price the EU set here? Well, I mean, what's really happening here is we have an irreconcilable split between the north and the south of Europe. And in the north of Europe, and particularly I'm thinking about Germany, the Netherlands and Finland, there are very strong political voices saying we do not want to go on bailing out southern European countries. And bear in mind that Cyprus is now the fifth country out of 17 that's needed to be bailed out. And that is why the Germans extracted the terms that they did. But I must say, even in my direst predictions in this Parliament over the years about the way the EU bosses were behaving, never did I think that they would, in a completely unprecedented manner, resort to stealing money from people's bank accounts. Well, it's because the EU can't afford to. It can't afford Cyprus to fail, can it? Look at the jitters that have already happened over what's gone on the last couple of days. Well, it can't afford Cyprus to fail, it can't afford Greece to fail, Portugal, Spain or Ireland. They know that once one country goes,
the whole deck of cards will come tumbling down, and countries like Germany will realise absolutely vast losses, possibly as much as €1 trillion. So they are prepared now to do anything, literally anything, to try to keep the euro afloat, and that is why they've now resorted, as I say, to what can only be described as theft. And now they've done it in one country, they're quite capable of doing it in Italy, Spain, Portugal, or anywhere else. And the message that sends to people who've got savings in banks in those countries, certainly if I was them, is get your money out while you can. But I guess there's also a duty to look after the many expats that are there. In 2010, almost twice as much British money went to Cyprus as transfers from Russia, according to the country's official website. Surely you've got a responsibility to safeguard your constituents' interests there now? Well, I mean, what the British government have said is that they will stand surety for the British Army soldiers and Air Force people. But what about all the expats who have been living there 20, 30 years? The government have had nothing to say on that subject whatsoever. And what the government ought to do is to help the British people living down there, mostly pensioners, but what the British government needs to do is to say to the hundreds of thousands of Brits that are living in southern Spain, for goodness sake, get your money out of that country and have a monthly transfer to pay your bills. And that is what I'd like to see the Chancellor George Osborne do in his budget statement tomorrow in the House of Commons. What sort of message is this sending to foreign investors? I mean, essentially, they're being taxed to cure a crisis that they had no part in causing, aren't they? Yeah. Don't invest in the Eurozone. Do not invest anywhere in the Eurozone. You've got to be mad to do so because it's now run by people who don't respect democracy, who don't respect the rule of law, who don't respect the basic principles upon which Western civilization is supposed to be based. They are propping up a Eurozone which in the end is going to collapse in disastrous failure, and they are prepared to do anything to do so. I think that this decision, this German-dominated and led decision, is the worst decision we've seen so far in this whole Eurozone crisis. And focusing back in on Cyprus, then, if it's completely dependent on its banking industry to survive, if it's forced to accept these taxes, it's going to leave its reputation in tatters and its livelihood in tatters, isn't it? Yes, and I think that if I were a member of the Parliament in Nicosia, with a vote coming up, it looks like tomorrow now, as funny, isn't it? The vote keeps being delayed and the banks keep being closed for a further day. I think I'd vote against this package. I think, frankly, better to default to the bondholders and keep my most important industry going rather than accept these bullying terms from Brussels. What about the future for these tax havens, Cyprus being one? A lot of it, various EU leaders have recently said they aren't happy with the way tax havens work. Do you think you'll see some change soon now? Well, I mean, the EU have been unhappy about so-called tax havens for a very long time, ironically, whilst continuing to turn a blind eye to many activities that go on in Luxembourg. I mean, look, you know, Cyprus finds itself right now in a very difficult, desperate position, but I would say better to officially go bankrupt, to default on international bond obligations, and to do their best to keep a banking industry and to keep some confidence in that country. Nigel Farage, MEP for the United Kingdom Independence Party, thank you for your time tonight. Thank you. Szóval én most nem ezt akarom folytatni, hanem azt, amit elkezdtünk már korábban, meg a múltadásban is, hogy Amerikai Egyesült Államok. Szóval ez már sokféle összefüggésben szóba került itt a műsorainkban, de abban gondolom egyetérthetünk, hogy hát nem tudom mióta, nem is próbálok satszolni itt időben, ahogy mondani szokták, a világmotorja. Szóval, ha valami elindul felfelé ível a gazdaságban, akkor az általában a világgazdaságra is úgy indul, hogyha az Egyesült Államokban zűrök vannak, hogy így mondjam, akkor ez hatással van az egész világgazdaságra. Szóval a tőzsdén nem mindegy, hogy hossz vagy vesz, de ez most olyannyira törvényszerű, hogy ez ellen sehol semmit nem lehet kitalálni. Most úgy értem teljesen, de nem úgy értem, hogy amit annak idején mondtak nálunk a szocializmusban, hogy minket ez nem érint, mi a nem kerülünk bele a válságba, mi mindent megoldunk, aztán amikor meg semmit nem sikerült megoldani, akkor azt mondták, hogy ez természetesen a külső behatás és a külső gazdasági hanyatlás
van nálunk is. Na most Amerikai Egyesült Államok, ez tényleg még egyszer mondom, törvényszerű, hogy ha ott föl, ha ott le, mindenhol le. Hát jelen pillanatban még, de ez, nagyon sokan úgy mondják, hogy már csak rövid ideig, a világgazdaságnak a motorja az Egyesült Államok. Az Egyesült Államok gyakorlatilag a tartalékvaluta szerepét a világgazdaságban az amerikai dollár tölti be. Tehát ez azt jelenti, hogy ha valaki valahol vásárol valami termékeket, vagy kőolaj, vagy bármifajta, tehát most milliárd dolláros tétekről beszélünk, dollárral fog fizetni, amennyiben a bizonyos termékek iránti igény nagyobb, akkor még több dollárral fog fizetni, akkor ez a Fed, a hét magánbank még több dollárt fog kibocsátani. Tehát a dollár lesz az a valuta, aki mindenkinek ott lesz a kezébe, és a dollár lesz ez a bizonyos fizetőeszköz. Na most attól félnek, hogy miután az Amerikai Egyesült Államoknak van 11, de egyes becslések szerint már inkább 15 ezer milliárd, erről már beszéltünk egyszer, követhetetlen dolláros, követhet, egy akkora hatalmas összeg, ettől minden más ország a világban réges-rég összeomlott volna. Amerika pontosan azért, mert a dollárnak még ilyen szerepe van, még tartja magát. De azt mondják, hogy már nagyon-nagyon-nagyon rövid ideig. És akkor itt jön bele megint, Gabi, ez a bizonyos, az általunk kedvelt összeesküvés elméletek, és ebbe a bizonyos képbe, ebbe a piramisba, hogy merre felé ad a világ, jön már megint egy olyan dolog, hogy abban az országban, hogy mindenki a korlátlan lehetőségek hazája, a szabadság ős hazája, tényleg olyan valami, mert mindenki azt tisztelte benne, hogy a demokráciának a bölcsője, igen, tehát minden ilyen pozitív dolgot hozzákötöttek, az elmúlt 30 éve, Gabi, elképesztő, szörnyű és döbbenetes módon megváltozott. Ez a megváltozás, ez többek között abban nyilvánul meg, hogy egy, ezt is kevesen tudják, 30 esztendővel ezelőtt egy egykeresős családmodell volt az Egyesült Államokban, egyetlen egy a férj általában elment dolgozni, az elegendő volt arra, hogy egy 2-3 gyermekkel, egy 5-fős család, egy kisvárosi házban megéljen, és elfogadható színvonalon éljen. Most ezt már nem tudják elérni akkor sem, hogyha mind a ketten dolgoznak, tehát a férj és a feleség is dolgozik, annyira visszamentek a fizetések. Tehát, hogy nem emelkedtek a fizetések. De ami sokkal rosszabb, 2001 után, ami csak egy indok volt arra, hogy ilyen megszorító intézkedéseket hozzanak, ami nálunk pénzügyi, náluk nem arra vonatkozott, hanem arra, hogy a szabadságokat egyre jobban elkezdték korlátozni. Hagyj mondjak neked egy ilyen aktuális dolgot, bár nem menjünk bele annyira ilyen aktuális dolgokban inkább, hanem tehát a most zajló folyamatokban elindítottak például olyanokat, amit kevesen tudnak, hogy úgynevezett fematáborokat hoztak létre. Ezek a fematáborok azt a cél szolgálják, ez a szövetségi válságkezelési intézet, igen, ez a Federal Emergency Management Agency, azt hiszem ez a nevenek, a szövetségi válságkezelési központ, de ennek van egy olyan brosúrája, Gabi, amit hogyha ha lenne időd, és végigolvasnád, akkor tényleg dobnál egy hátast. Abban olyan van, hogy ezek a válságkezelő központok kialakítottak az Egyesült Államok 52 állam helyett, Gabi, kialakítottak 10 zónát. Igen. A 10 zónának az élére kijelöltek különböző embereket, és közölték, hogy ha válsághelyzet áll elő, és erre az interneten elolvasható, egyelőre még csak angol nyelven egy 327 oldalas dokumentum, amely pontosan rendszerezik, ami, hogy ha válsághelyzet következik be, és ennek a kritériumát megírja, akkor az Egyesült Államok elveszti elnöki szerepét, és ezek a fematáborok, ez a válságkezelési központ vezeti át, aminek 10 olyan ember van kinevezve az élére, akiről most fogalma sincs, hogy kik lesznek azok. Gyakorlatilag egy demokratikus államban átveszik antidemokratikus módon a hatalmat, átnevelő táborokat hoztak létre. Ilyenekről eddig azt hittük, hogy Észak-Koreában, Kubában, meg Kínában. Hát Szovjetunióban voltak a gulágok, meg ilyesmi, igen. Na, de ilyeneket hoztak létre, és Gabi, pontosan le vannak írva azok, ami az a baj, hogy ezek egy bizonyos kor fölött lehet megérteni, aki már az előző rendszerben hallotta ezeket a dolgokat, hogy átnevelő táborok, akkor leírják azokat a szempontokat, hogy átnevelő tiszteket alkalmaznak, most okosítják ki őket, hogy az embereket 6 hónapig mindenfajta indoklás nélkül el lehet vinni oda, és meggyőzés kell olyan, de tényleg olyan, tehát ez vagy a szocializmusban, de már a szocializmus utolsó időszakában is már messze nem volt ilyen, még a hőskorszakban volt ilyen, vagy a Sztálin alatt volt ilyen, hogy ezek a
politikai tisztek megpróbálják meggyőzni, amerikai állampolgárokról van szó. Stadionokat hoztak létre, olyan stadionokat, amiket utoljára Chilébe, amikor Pinochet tábornok a legálisan megválasztott Allende elnököt lelőtte a palotájába, és átvette a hatalmat, és egy katonai diktatúrát csinált, és a stadionokat átalakították, és ott őrizték a politikai foglyokat. Gabi, ilyet csinálnak az Egyesült Államokban. Rendeltek 200 darab páncélozott járművet, ami alkalmas a kisméretű drónok, amiről egy műsort szentelti neki, arról föl tudnak szállni a drónok, és teljesen páncélozott belföldi célokra használva ezt az egészet. Rendeltek, ami nagyon-nagyon feltűnő, 4 milliárd lőszert, 4 milliárdot, belföldi használatra, tehát nem a hadseregre, amit az Egyesült Államokon kívül, tehát ahol háborúkat folytatnak, hanem belföldi, igen, célokra. Igen. Tehát akkor rendeltek olyan dolgokat, ami arra enged következtetni, hogy millió számra hullazsákokat, bocsánat, hogy ilyen abszurdokat kell mondanom, olyan ilyen tömegsíroknak megfelelő koporsókat, Gabi, tehát olyanokat, aminek egyébként az ottani oknyomozó újságírók utána jártak, elmentek, levideozták, tehát nem ilyen légből kapott valamiről van szó, hanem az összes tábort pontosan meghatározták, hogy mind a 200-nak lehet tudni, Gabi, hogy hol van. Tehát az Egyesült Államokban, amiről mindenki valami egészen másképp él, kiderül, hogy felkészül valami olyasmira, hogy a saját polgárait túl azon, hogy most már megvannak félemítve, totális megfigyelés alatt állnak. Jelen pillanatban is van ilyen törvény, 30 napra vagy 60 napra, ha mész az utcán, és te gyanúsan viselkedsz, mert leteszel egy csomagot is, félte azt hiszik, hogy te most ott akarod adni, akkor elvisznek, és 60 napig mindenfajta indoklás nélkül fogva tarthatnak. Tehát, de tényleg, és ebben nincsen semmifajta belebeszélés, tehát ez nem szifis fantázia, ez nem egy ufós történet. Na jó, hát akkor arról van szó, hogy a korlátlan lehetőségek hazája, most a korlátlan lehetetlenségek hazája lett. De Gabi, de tényleg teljes mértékben ez, és akkor ezen kívül jön még egy olyan megfigyelő rendszer, olyan azonosító rendszer, olyan valahol mindenhol kamerákat, megfigyelőeszközöket használnak, és az Egyesült Államok összes államában engedélyezték, Gabi, hogy drónokat, amikről beszéltünk a két adással ezelőtt, drónokat használjanak az állampolgárok megfigyelésére. Tehát nem külföldön arra, hogy úgymond az Al-Qaidának a terroristáikat kell, mit tudom, megsemmisíteni akárhol Pakisztánban, vagy a hegyek között, vagy Afganisztánban, hanem a saját állampolgáraikat figyelik meg, és ez minden egyes ilyen törvényt, Gabi, meg tudják tenni, hogy keresztül verjék a ottani szenátuson, meg, és az egész politikai vezetést rá tudják venni. És akkor itt jön az a dolog, hogy mindenki azt kérdezte, a téma iránt érdeklődő emberkék és az ottani különböző kutatók, hogy gyerekek, miért is csináljuk ezt az egészet? Vagy miért csinálják ezt az egészet? És akkor mondták azt, hogy igen, mindenki elmondta, hazánk fia, akit, hogyha ki lehet mondani Soros Györgynek a nevét, mert csak kimondom, mert nem minősül remélem reklámnak, na ő egyébként azt nyilatkozta, hogy hamarosan össze fogom lenni az Egyesült Államok, mert ez fenntartatlan. Igen, erre emlékszem én is, megjelent mindenhol. Így van, na most ez olyan kaotikus káosz fog okozni az Egyesült Államokban, ahol az emberek nem szokták meg, az Gabi, hogy nincsenek meg, ők azt szokták meg, hogy roskadoznak áruktól a polcok, annak ellenére, hogy 15 000 milliárd dolláros államadóság van, a bizonyos jólét megvan, Obama megtette egyébként a maga módján, amiket akar, itt tudom, X 30 millió ember jutott egészségbiztosításra. Igen, mert azt minden amerikai elnök megígérte. Így van, így van, és ő volt az egyetlen, aki korlátozott, a republikánusok már a felét megfutták azért. Tehát ő azért megpróbálta ezeket a dolgokat, és megcsálták. És akkor kérdezik, hogy te jó ég, és akkor ott tartunk, amit csak úgy összegezve az egészet, hogy egy nagyon-nagyon-nagyon komoly belpolitikai krízisre számítanak, amelynek esetleg az van, hogy emberek, ebbe a 200, Gabi, ebbe a 200 táborra 2 millió embert lehet fogva tartani, csak én mondanám neked. Igen. És akkor most utalnék vissza, és akkor ezzel be is fejezem, amit a legelején mondtál, hogy a minden jó és a rossz is az Egyesült Államokba indul ki. Na, ha ez az Egyesült Államok ebben a formájában a gazdaság, a politikai rendszer és minden összeomlik, na akkor ennek hihetetlen, felmérhetetlen hatásai vannak a világ egészére nézve, és itt kapcsolódik hozzá az a dolog, hogy kérdezted, igen, ettől fél az egész világ, hogy na, és ezt próbálja mindenki most a maga módján, minden egyes régió,
Dél-Amerikában is, itt az Európai Unió, Kína, Oroszország, valami minden, hogy kikerüljünk ebből, igen, hogy felejtsük el a dollárt, próbáljuk átváltani másra, próbáljuk az arannyal helyettesíteni, igen, Oroszország aranyfedezetű rubelt szeretne kiadni, Kína szeretne, hogy a yuan lenne az egyik, a tartalék valuta szerepét inkább azt vegye át. Tehát mindenki a maga módján, de mindenki attól fél, és az a hatalmas gazdasági elit, aki ennek a piramisnak a csúcsán áll, jelen pillanatban úgy tűnik, ez a zavar az erőbe, Gabi, hogy nem tudnak egyelőre mit kezdeni ezzel, mert olyan súlyos ez a probléma, olyan mélyreható, és annyira érinti az egész világot, hogy nem tudnak vele mit kezdeni. Hát pedig ez nem utópia, de még a műsorban lesz a utópiáról, úgyhogy nézzük meg akkor a következőt. I saw recently that I can't get out of my head. A Harvard business professor and economist asked more than 5,000 Americans how they thought wealth was distributed in the United States. This is what they said they thought it was. Dividing the country into five rough groups of the top, bottom, and middle three 20% groups, they asked people how they thought the wealth in this country was divided. Then he asked them what they thought was the ideal distribution, and 92%, that's at least 9 out of 10 of them, said it should be more like this. In other words, more equitable than they think it is. Now that fact is telling, admittedly, the notion that most Americans know that the system is already skewed unfairly. But what's most interesting to me is the reality compared to our perception. The ideal is as far removed from our perception of reality as the actual distribution is from what we think exists in this country. So ignore the ideal for a moment. Here's what we think it is again. And here is the actual distribution. Shockingly skewed. Not only do the bottom 20% and the next 20%, the bottom 40% of Americans barely have any of the wealth. I mean, it's hard to even see them on the chart. But the top 1% has more of the country's wealth than 9 out of 10 Americans believe the entire top 20% should have. Mind-blowing. But let's look at it another way, because I find this chart kind of difficult to wrap my head around. Instead, let's reduce the 311 million Americans to just a representative 100 people. Make it simple. Here they are. Teachers, coaches, firefighters, construction workers, engineers, doctors, lawyers, some investment bankers, a CEO, maybe a celebrity or two. Now let's line them up according to their wealth. Poorest people on the left, wealthiest on the right, just a steady row of folks based on their net worth. We'll color code them like we did before based on which 20% quintile they fall into. Now let's reduce the total wealth of the United States, which was roughly $54 trillion in 2009, to this symbolic pile of cash. And let's distribute it among our 100 Americans. Well, here's socialism, all the wealth of the country distributed equally. We all know that won't work. We need to encourage people to work and work hard to achieve that good old American dream and keep our country moving forward. So, here's that ideal we asked everyone about. Something like this curve. This isn't too bad. We've got some incentive, as the wealthiest folks are now about 10 to 20 times better off than the poorest Americans. But hey, even the poor folks aren't actually poor, since the poverty line has stayed almost entirely off the chart. We have a super healthy middle class with a smooth transition into wealth. And yes, Republicans and Democrats alike chose this curve. 9 out of 10 people, 92%, said this was a nice, ideal distribution of America's wealth. But let's move on. This is what people think America's wealth distribution actually looks like. Not as equitable, clearly, but for me, even this still looks pretty great. Yes, the poorest 20 to 30% are starting to suffer quite a lot compared to the ideal, and the middle class is certainly struggling more than they were, while the rich and wealthy are making roughly 100 times that of the poorest Americans and about 10 times that of the still healthy middle class. Sadly, this isn't even close to the reality. Here is the actual distribution of wealth in America. The poorest Americans don't even register. They're down to pocket change. And the middle class is barely distinguishable from the poor. In fact, even the rich between the top
10 and 20 percentile are worse off. Only the top 10% are better off. And how much better off? So much better off that the top 2 to 5% are actually off the chart at this scale. And the top 1%, this guy, well, his stack of money stretches 10 times higher than we can show. Here's his stack of cash, restacked, all by itself. This is the top 1% we've been hearing so much about. So much green in his pockets that I have to give him a whole new column of his own, because he won't fit on my chart. 1% of America has 40% of all the nation's wealth. The bottom 80%, 8 out of every 10 people, or 80 out of these 100, only has 7% between them. And this has only gotten worse in the last 20 to 30 years. While the richest 1% take home almost a quarter of the national income today, in 1976, they took home only 9%, meaning their share of income has nearly tripled in the last 30 years. The top 1% own half the country's stocks, bonds, and mutual funds. The bottom 50% of Americans own only 0.5% of these investments, which means they aren't investing. They're just scraping by. I'm sure many of these wealthy people have worked very hard for their money. But do you really believe that the CEO is working 380 times harder than his average employee? Not his lowest paid employee, not the janitor, but the average earner in his company. The average worker needs to work more than a month to earn what the CEO makes in 1 hour. We certainly don't have to go all the way to socialism to find something that is fair for hardworking Americans. We don't even have to achieve what most of us consider might be ideal. All we need to do is wake up and realize that the reality in this country is not at all what we think it is. Azért hozzáteszem, hogy nem akarjuk a kedves nézőket száraz statisztikákkal untatni, szó sincs róla. Főleg azoknak mondom ezt, akik megszokták, hogy időnként a földön kívüliek is megjelennek itt nálunk. De hát azért ezt, ha csak egy mondat erejéig is, szóval nem lehet szó nélkül hagyni, mert ugye hát itt igazságról már nem tudunk beszélni. Jó, de hát itt igazából a statisztikában azért jött ki, hogy azt mondta, hogy ha a leggazdagabb ember, most nem a milliárdosról van szó, hanem aki valami tényleges tevékenységet végezik, mondjuk 25-ször annyit keres, mint az egy ilyen átlag ember, akkor azt mondták, hogy ez teljesen reális elfogadható, nincs semmi kifogás ellen. Ha 250 milliószor annyit keres, akkor az van, mert azt mondja, hogy ez már nem igazán reális, és igazából a statisztikának a legvége az volt, egyébként is volt más kiegészítés, hogy az 1% ennek az elitnek, az igazán az 1% a világjavainak 40%-át birtokolja, és a maradék 99% osztozik a 60%-on, de még van egy felső rész itt is, mindig mutatnak, igen, hogy van még egy 10%, amiben valami, tehát összességében igazából a 10% az ilyen 90%-át, tehát 90%-a az övék, és tehát pontosan megfordulnak az arányok, hogy 95% az övék, és az 5%-on osztozik a többi, tehát valami szörnyű igazságtalanság van, és ez egyre jobban érzi mindenki, pedig jelen az elmúlt 25 évben ez a tendencia pont erre irányult egyébként, ami itt is látszott a grafikonon, Gabi, hogy ez a bizonyos olló az egyre jobban nyílt, egyre szélesedett, észak és dél, hogy összeszokták a régiókat, kelet és nyugat, legszegényebb, leggazdagabb között mindig nagyobb volt a különbség, a szegényebb ebbé szegényebb lett, ez gazdag a szörnyű, nem hozzák, és a gazdag meg egyre gazdagabb lett, a gazdagnak egyre kevesebb lett az adóterhe, szegénynek egyre több lett az adóterhe, éppen ezért az elszegényezettet meggazdagodott, és ahelyett, hogy valamiképpen egy picikét csak elkezdett volna kiegyenlítődni, még valami döbbenetes mértékben szétment, na és ez már olyan mértékű a különbség, Gabi, hogy ezt már a világgazdaság egészen bírja el, tehát ezen mindenképpen változtatni kell. Most ez a műsor nem az Egyesült Államokról szól, de hát muszáj volt itt az új világrend kapcsán erről nagyon Gabi, sokat beszélni. Gabi, onnan indul ki az egész. De ezt akarom pont mondani, hogy minden onnan indul, mint ahogy a korábbiakban megbeszéltük, akár felfelé menjünk, akár lefelé, de eszembe jutott, hogy ennek a, most maradjunk tényleg egy picit csak ennél az igazságtalan elosztásnál, de ennek nem lehet ugye az következménye, hogy az Egyesült Államokban ebben a csodálatos országban, mert amúgy az,
hogy a terrorcselekmények is például ezért alakulhatnak ki, mert itt mindig külföldi befolyást mondanak, mi egymásra nem lövünk, aztán a fene tudja, hogy honnan jönnek. Hát a terrorizmus az egy lényeges szempont az Egyesült Államokban, főleg 2001 óta. Hát mindig kell lenni 11. egy külső vagy belső fenyegetésnek, mert ezzel lehet az embereket rávenni. Ez megérdemelne önmagában ez a fenyegetettség érzés, Gabi, egy külön műsor, ez mert az. Nem, mert ez, de szerintem meg is ígérjük, hogy valamikor csinálunk egy ilyen komolyan, hogy a fenyegetettségnek az érzése, de nem csak ez, mert ebbe egy sokkal, a műsor témájában úgymond sokkal jobban illeszkedő, ebben benne vannak, Gabi, a földön kívülektől elkezdve mindenki. Tehát, hogy milyen fajta fenyegetettségképe, milyen képet próbálnak rajzolni az embereknek, aminek a végén, Gabi, azt mondják, hogy kérem, segítsetek, például én lemondok minden szabad. Na, de ez csak az egyik oldal a dolognak. Én most arra gondoltam, hogy ha kialakul egy ilyen mondjuk ellenségként, mondjuk akkor ennek, akkor arra válaszlépés kell. Tehát, és ugye itt a mai, meg a múltkori műsorban is arról beszéltünk nagyon sokat, hogy mennyire mindenkiről mindent tudnak, mindenkit megfigyelnek. Tehát, ha van egy terrorcselekmény, akkor utána jön a szigorítás. Tehát, annak idején 15 évvel ezelőtt megnézték, hogy van amerikai vízumod, most meg retina, új lenyomat, minden, vagy beengednek, vagy nem. Na most ugye a közelmúltban emlékezhetnek rá, hiszen a hihetetlen dolog volt szinte. A bostoni maratonon, amikor ott robbantás volt, hogy akkor most erre mi a válaszlépés? Megint valamilyen szigorítás. Persze. És megint minden embert jobban megfigyelni, és ez átterjed, mert ugye a maraton után már Európában is, meg mindenféle biztonsági intézkedések, plusz biztonsági intézkedések, emlékezzünk vissza a Margaret Thatcher temetésére, és még sorolhatnám. Tehát oda akarok csak kilukadni, hogy akkor ez szinte generálja azt, amiről beszéltünk itt egy csomót, hogy mindenkiről mindent tudni. Így van, Gabi, és hagyd mindjárt. Hát, hogy nem véletlenül következik. Például két perc alatt mondok még egy nagyon fontos dolgot. Az jó, mert összesen 6 percünk. Jó, Oroszország az utóbbi időben hihetetlen módon megerősödött. Említettem az előbb, hogy be akarták vezetni az aranyfedezetű rubelt, megint méltó versenytársa szeretnének lenni az Egyesült Államoknak. Minek köszönhetik ezt? A magas kőolajárnak és az ebből származó bevételnek. Mit csinált az Egyesült Államok? Rájött arra, hogy van egy palagáz. Szerintem a nézőknek a legtöbb része fogalma sincs, hogy mi az. Megmondom őszintén, amíg utána nem is tudtam, mi a palagáz. Közletekbe beszorult gáz, robbantásos eljárással lehet felhozni. Az Egyesült Államok tele van bele, Közép-Amerika tele van vele, Magyarországon Makó térségén tele van vele, Ukrajna tele van vele, Oroszországban nincs palagáz. Ezen a jövő üzemanyagok, ami fölváltaná a gázhajtású autók, átrendezné a világnak az egész ilyen geopolitikai térképét. Az Egyesült Államok, aki eddig rá van szorulva közelkedik kőolajra, az mostantól kezdve nem lenne. Oroszország, aki állatira komoly fegyverkezésbe kezdett a kőolajpénzekből, ez szintén megszűnne, mert nincsen Ukrajnának ellenben egyébként tele van palagázzal, meg van még Európában még pár egy, jó, Afrikában is van, Dél-Kelet-Ázsiában is van, és megpróbálnak ezzel átrajzolni a térképet, és elérni azt, hogy gyorsan lehesegetni, hogy Oroszország nehogy már olyan nagyon nőjön, mert akkor le kell állítani Oroszországnak a különböző programjait, lopakodótól elkezdve, űrprogramját, mindent le kell állítani. Ilyen egyszerű módszer van, Gabi, ezt kitalálták, ez nem véletlenül ment, rámentek arra, nem azt az energiát akarták itt alkalmazni, amit Egedi György kitalált, nem a nullponti energiát, Tesla meg minden, hanem találunk egy megint egyébként már nem annyira környezetszennyező, de egy ilyen energiaforrást, és ezt próbáljuk felhasználni azzal, hogy térre kényszerítsünk esetleg egy országot, és átírjuk ezt az egészet, és mindent. Természetesen ugyanazok fogják, Gabi. Ugyanazok fogják csinálni. Lesz, aki vagy valami, csak hát igen, most az akkor nem a Exxon Mobil lesz, hanem valami, így van. Jó, pontosan. Hát most nem akarom azt mondani, hogy ezt már nem utópiának hívják, hanem sajnos ez a realitás, ez már meg a, így ez van. A mindennapok de valóságon. Azért hoztam szóba az utópiát, mert egyrészt említettem, másrészt van itt egy kis filmrészletünk, ami körülbelül még kitart ide az adásunk végéig, de... Ne stresszél már, állandóan nem, de nem, most a néző kedvéért mondom, hogy azért ígérjük meg, mert itt egy pár dologról akartunk mi még beszélni, a denveri repülőtértől kezdve, megint a HARP-ról, meg az új vírusok feltűnése, sok minden van ebben. A jövő héten beszéljünk el. Folytassuk, mert én most itt megnéztem, cybertér, illetőleg kiberháború, szóval annyi minden van itt, amiről még beszélhetnénk, ezt kivesésztük, és állítom, cáfoljanak meg akármilyen portálon, akármilyen felületen, hogyha nem mondok igazat. Sokat emlegettük múltkor is, ma is a drónokat,
De állítom, hogy van, aki még mindig nem tudja, mi az a drón. Azt megint elmondjuk, és csak megint a definíció. De abban az összefüggésben ami, majd abban, amit itt mondtam. Úgyhogy elég szokatlan, hogy itt a kimaradt anyagok, mert ugye ami nincs benne, az nincs. Igen. De ez még megérhetjük. De igazad van mindenképpen, Gabi, mert úgy lenne kerek az egész. Akkor és ezt az egész megígérhetjük. Történet. Mert szerintem ígérjük is. Na, mielőtt elköszönnénk egy kis utópia. We've now passed 7 billion on this planet. When I was born, it was a little over 2. Food prices are rising, oil is ending. When our resources end in 20 years, given everything that we know of our species, do you really think we're going to just share? So your answer to that is some kind of genocide? No, it is not. It is not genocide. Our answer to this is Janus. Janus consists of a protein and an amino acid. Independently of each other, they're harmless. But when they're brought together in the subject, they act as a genetic trigger that prevents chromosomal division. The cell targeted can no longer replicate itself and is thereby rendered useless. The change is permanent and hereditary. And which cells are targeted? Those that control fertility, Becky. The purpose of Janus is to sterilize. The purpose of Janus is to sterilize the entire human race. Janus affects 90 to 95% of the population, leaving only 1 in 20 fertile. We predict the population will plateau at 500 million in just under 100 years. By then, normal breeding rates should resume, but on a planet that will feel empty. You're fucking insane. To do nothing is insane. You accuse us of being genocidal. Not acting is genocide. Where do you think your food comes from, Ian? A third of the world's farmland is now useless due to soil degradation. Yet we keep producing more mouths to feed. And what's your answer to that? Energy-saving light bulbs? But we're doing things. We're changing things. You know the person who had the greatest positive impact on the environment of this planet? Genghis Khan, because he massacred 40 million people. There was no one to farm the land. Forests grew back. Carbon was dragged out of the atmosphere. And had this monster not existed, there'd be another billion of us today jostling for space on this dying planet. Yet Janus massacres no one. It's without violence. This is why he did this to me. This is why he killed my dad. It is. And there are a thousand other crimes on my conscience. Do you know what I see, Wilson? A planet turned into a desert. 1,000 million souls starving. Dying. And we can stop. Kedves nézők, megköszönjük megtisztelő figyelmüket, de nekünk is kellett figyelni, az az igazságét Szűcs Róberttel együtt. Úgyhogy a jövő héten, ahogy megígértük, folytatjuk a témát nagyon-nagyon érdekes, szinte hihetetlennek tűnő részletekkel. A viszontlátásra. Viszontlátásra. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin.